Sziasztok, én Ámos vagyok, és ez egy újabb videó, amiben itt van velem Márk. Sziasztok! És még az elején el szeretném mondani, hogy a közeljövőben nem lesz ilyen videó, úgymond. És mi ezért egy nyereményjátékot sorsolunk. Nyereményjáték ZRT-t megnyitottunk. Meg egy... majd mi lesz? Ja, meg igen, ez a 10. rész, Igen. elmondom el. Vlog És azért 10. ezt álltuk ki, hogy már azért lehet hogy nektek is kicsit unalmas, meg Igen. ilyenek. Ezért új videót fogunk így az Ámossal kitalálni. Ja. Így. Igen. Ja. És ezért ez a lezáró. Igen. De ne aggódjatok, nem azért már lusták vagyunk ilyen videót csinálni. Ja. Szóval még lesznek ilyenek. Csak nem a közeljövőben. És a tizedik rész alkalmából kisorsolunk egy bojtot, ami ehhez a shortcast tartozik, mert szinte az összes videómon, amiben lehet vagyok. fogdosni, szóval jó dobálni. Igen. Ezt kipróbáltuk. Meg ugye meg rajtam van. lesz egy van a főnyeremény sapka. is, azt én adom. Igen. Nem tudom mi. Nem tudom mi. Hát nem És csak pénz. kommentelnetek kell, hogy jelentkezzem Bolt, vagy hogyha már nyereményére pályafogatok, akkor jelentkezem Márk. Igen, szóval, hogy Igen. És úgy hogyha lesz, te hogy fogsz ha te kommentelni. kíváncsi vagy, amit nem én mondtak el, és leadódjatok, hogy így átvág lehet, meg izé. De, Ja. hát igen, az én ajándékomat nem tudjátok. Hát igen, ez ilyen zsákbombocska-szerű. Igen, az enyém az enyémet akarjátok, akkor írt oda, hogy zsákbombocska. Azt, hogy jelentkezem zsákbombocska. Ja, jelentkezem Bolt. Vagy hogy igen. És ugye, akkor így Hogyha kisorsolunk az Álmossal együtt. Nem, kitaláltam. A Álmos meg fogja csinálni ezt a videót szépen. igen. Behozza nekem megcsinálni a papírokat, ha Milyen találok. papírok? Azon fogunk sorsolni, behozod a neveket, nem? Ja. A neveket, ezt szatyorba beletesszük, akik írtak, és akkor a videóban kisorsoljuk. Hát igen. És akkor nyereményjáték videó lesz. Akkor a videóban megmutatjuk, hogy kié lesz, és Álmos megkeresi ezt az embert. Igen. Nem tudjam. Rámegyek a csatornájára először is, és hogyha van videója fent, akkor írok neki egy kommentet, hogy gratulálok, te nyertél. Igen. Vagy, hogyha Jó, van, beszélgettem. Vagy hogyha nincs videója, akkor nagy valószínűséggel ismerősen. Ja, azért, most nem azért, de azért nagyon vadidegennek nem biztos, hogy el tudjuk küldeni, de megoldjuk. Igen. Megoldjuk. Ez nem azt jelenti, hogy ne jelentkezzetek, de például Mucsanicsidéről írsz, nem 100%-osan eljutat. hogy Igen, és elküldjük. hogyha jelentkezel, akkor kérlek írj mellé egy telefonszámot, vagy egy e-mail címet, vagy az lesz, hogyha ugye van fenn videód, akkor kommentelek és olvasd el. Hogyha meg nincsen videót, akkor írj mellé valamilyen elérhetőséget, amit tudok írni neked, vagy esetleg beszélni. Lehet, hogy látjátok, hogy itt a kamera, nem tudom, hogy milyen a kamerája,
Hát igen, egy picit vizes. Lehet, hogy esik az hát bocsánat, de ez mi? De ez mi? Mindenkinél van ilyen? Nem. De homokot szórtak, Nem tudom. és tessék, ez lett a vége. A homokban, de nézd meg, mi ez? Ez mi? Jó. Várjál, mindjárt átugrok én is. Egy vágás, Egy pillanat. egy reklám következik. Igen. Ez se jó, be se fér a konyhába. Alulfagyasztós kell, hogy legyen, hogy te is felérd. Alulfagyasztós? Nincs benne elég polc. 4 polcos. Tökéletes. Pirosban van? Megnézem online. A központi raktárunkban van. Ha tetszik, holnapra már az otthonában lehet. Online választék, személyes tanácsadással. Áruházainkban teljes online kínálatunkból is rendelhetsz. MediaMarkt, nálunk te vagy a főnök. Nem lenne jobb kékben? Itt is vagyunk az átugrás után. Hol volt a reklám? Igen. Most volt. És egyébként lehet, hogy copyright is lesz. Lehet letörni. Majd találunk egy olyat, nem fogjuk a sejteiteket idegesíteni egy fluimucél reklámra. Ja. Egyébként lesz fluimucél Ábel régi versus új, Igen. mert Lehet, hogy de várj, nem kiadás, hogy ez most hogy reklámba? Vagy csak egy ez ilyen ilyen fluimucél hang, Ábel, hogy idegesítő, hogy ők döntik el, hogy melyik szerintük a jobb. de én a régebbit, meg az idegesítő. Szerintem Menjünk az itt le, hallott, és akkor itt van. itt megint bejött a homok. Mindegy. Az lenne a durva, hogyha itt most beleérteném a homokba. Na és akkor, ahogy mindig mondani szoktuk, érkeztünk a végére. Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és Várjál már fel. meg! Nem akarom, hogy legyen. Figyelj, mégiscsak az utolsó rész, nem? A befejező. Egyébként este lehet, hogy lesz gameplay, de nem fogtok hallani, mert olyan szarabb videót felvevő, hogy így laggol a hang. És így Skype-oltam Ambrussal, felvettünk egy videót, mert kicsit se hallják. Nem be kell állítani, hogy fel. Miért tettél fel a videót? Nem. Hát akkor. Ja. Csak vettetek fel és megnézted, és szar volt. Aha. Na, Bocsi, hogyha egy picit Igen. vízesebb képen még. Ha tetszett a várj, videó, még akartam. Szóval ez a videó nem megyünk az a suliból, hanem ez egy lezárás, és nyeremény kurva játék. sok Nem beszélj lájkot. már csúnyán. lájkot kérek, és iratkozzatok fel Álmos királyra. Jó? Jó. És Link a Írjatok. leírásban. írjatok sokat, és jelentkezzetek a nyereményjátékra. Én Márk voltam. Én meg Álmos. Sziasztok. Sziasztok. Csá. Csumi. Cső. Tészta. Csá, csumi. Hello. Sorozat befejező része együtt. Like.